November vége és december eleje a falusi ember számára nem csak a tél közeletét jelenti, hanem a disznótorok idejét is. Disznótorkor mindenféle jó étkeket, többek közt hurkát, kolbászt, rézsajtot készítenek az emberek, a falusi emberek, de természetesen a legfontosabb a sonka készítése. Mi szükséges egy jó sonka elkészítéséhez? Természetesen egy jó sonka. Nekünk is sikerült szereznünk egy jó sonkát, ilyen szépet. A sonka készítésnek az első folyamata az, hogy először is beformázzuk a sonkánkat. A sonka formázásánál elsősorban is eltávolítjuk azokat a kiálló, úgymond részeket, amelyek úgy számunkra nem annyira formásak, nem annyira kedvezőek, ezeket félretesszük. Akár még itt ezen a részén is szépen levágjuk. Jó éles kés kell hozzá. Többször átforgatjuk, és megnézzük, hogy kívánatos, gusztusos sonkát kapjunk belőle. Ez így a célnak megfelel. A következő lépés a sonkának a sózása. A sonka sózásához elsősorban ugyebár mélyre is lenne szükségünk, másról népesgel sóra. Egyszerű sima konyhasó, ezzel a sonkát alaposan bedörzsöljük. Ráhintjük a sót, jó szépen átdörzsöljük, megfordítjuk a sonkának való húst, újabb sót szórunk rá, újra alaposan bedörzsöljük, bőségesen rászörjük a sót, nem kell tőle sajnálni, mindegyik oldalára bőségesen teszünk belőle, és belehelyezzük a sózó tálba. Mikor a sózó tálba tesszük, akkor a maradék sónak egy bizonyos részét, hogy szépen ellepje a sonkánkat, szépen rátesszük a maradék sót. Természetesen mi már előre dolgoztunk, és a sózás követően a itt látható sonkákat a pácliben helyeztük el. A pácré készítéséhez lényegében vizet, sót és különféle fűszereket használunk. A fűszereknek az összetételét az mindig is az ízlés és a szokás kérdése határozza meg. Ez a pácré, ami itt látható, és a benne lévő sonkák, ahogyan is láthatóak, ez lényegében 10 liter vízhez tettünk másfél kiló sót, tettünk hozzá babérlevelet, tettünk hozzá fokhagymát, tört fokhagymát, tettünk hozzá vöröshagymát, tettünk hozzá egy kis koriandert, és tettünk hozzá egy kis szegfűborsót. Ezt felforraljuk, és ami a legfontosabb benne, hogy a páclevet mindig is lehűtve, tehát hidegen tesszük a sonkákra. További nagyon fontos dolog az, hogy ha a sonkát elhelyezzük a páclében, 2-3 naponként alaposan, tehát mozgatni, át kell őket forgatni. Megfogjuk a sonkákat, és ebben a páclében alaposan átforgatjuk. Úgyhogy minden oldaláról érje őket, és magában ebben a páclében ezek a sonkák egy olyan attól függ, egy 3-4 hétig a páclében kell tartani. Ami szintén nagyon fontos, hogyha a páclének a színe zavarossá válik, vagy esetleg valamilyen kellemetlen ízt vagy színbeli elváltozást észlelünk, akkor a páclevet levesszük róla, a sonkákat kivesszük, áttörölgessük, és egy újabb páclevet főzünk, és abba helyezzük el a sonkákat. 3-4 hét elteltével a sonkákat a pácléből kiszedjük. Legjobb az, hogyha ezt valamilyen vágódeszkára helyezzük a sonkákat, és miután elhelyeztük őket, akkor egy rangyos vízben átmossuk. Miután a sonkákat megmostuk, egy kicsikét megszikkadt, és ezt követően pedig összekötözzük a sonkákat. Ez azért fontos, hogy mikor betesszük a füstölőbe, hogy nehogy véletlenül a sonka beleessen a parázsba, és ezáltal megégjen.
Miután a sonkákat összekötöztük, utána gajmóra akasszuk őket, és két napig szikkadni hagyjuk. Miután a sonkáink kellőképpen kiszikadtak, hozzáláthatunk a füstöléshez. A füstöléshez kemény fát használunk, a mi vidékünkön ez elsősorban az akászfát jelenti. Az első lépés a füstölésnél az, hogy gyújtóst hasogatunk. Füstölést hagyományosan régebben a kemencében végezték, most mi is ez alkalommal köszönhetően annak, hogy még megvan a régi kemencénk, úgyhogy a kemencében végezzük el a füstölést. Ennek első folyamata és első lépése az, hogy begyújtunk a kemencébe. Miután előkészítettük a fát a begyújtáshoz, ezt követően a sonkákat füstre tesszük. Két nap füstölés után a sonkát egy-két hétig szikasszuk, utána pedig fogyasszuk. Szóval megkezdjük a sonkát. Eltávolítjuk a madzagot, amelyen a sonkát felfüggesztettük. Eltávolítjuk a sonkáról a hálót. Miután a sonkát megtisztítottuk, igyekszünk belőle vékony, gusztusos szeleteket vágni. A sonkánk finom lett, érdemes volt 3 hétig várni.